Sok millió kéz összeér. Ha együtt vagyunk, ha úgy is lehet, miért ne ünnepelnénk? Győznünk kell, készülj rá, bíznunk kell, számíts rá. Győznünk kell, hát szóljon a dal, s ledőlhet minden fal. Győznünk kell, készülj rá, bíznunk kell, számíts rá. Győznünk kell, legyen színes a föld, piros, fehér és zöld. Hi, this is John Maxwell, and Anita from Rochester Hills, Michigan wants me to say something about the word momentum. Anita, momentum is a leader's best friend, because when you have what I call the big mo, life is very good. In fact, I say momentum is the great exaggerator. When you have it, it exaggerates everything in a positive way. When you don't have it, it exaggerates everything in a negative way. In other words, when you've got momentum in your company, people think you're better than you really are. Oh, happy day, touchdown. And when you don't have momentum, when things are sliding, people think you're worse than you are. So here's my word of advice to you. When you've got momentum, keep pushing the ball. Don't let it stop. It's your best friend. It'll solve problems for you. It'll make your leadership a lot easier. You say, but when I have momentum, I think I'll take a vacation. No, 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 no. Only take a vacation when you have no momentum. When everything is lost, take a vacation. Nothing's moving. Go take a couple weeks. Come back. It'll still be there. Keep the ball of momentum going. That's my word of advice to you, because it is your best friend. Hi, Kelly Della Salle here with John Maxwell. John, it's great to see you. It's good to be with you today. Good, good. John, tell us a little bit about the value of the John C. Maxwell Certification Program and being part of the John Maxwell team as it relates to network marketers or independent distributors. You know, we have a lot of them on our team. We do, a lot. We really do. Ambit Energy, Amway, ACN, Mary Kay, USANA, prepaid legal. So all of a sudden, whoosh, they're coming in and we're giving them value. So what do you think your perspective is on that? Well, first of all, I know them well because, Kelly, I speak to almost all the network marketing companies of the world. I mean, if you looked at my schedule, you would see a big hunk of my speaking. This week I'm going to go to Los Angeles and speak to about 8,000 people in the network marketing business. Next Friday I'll speak to 5,000. I mean, I just really am. I know their world, and I love them. I love them because they're entrepreneurial. Right. I love them because they're wanting to get ahead in life and have financial freedom and service people, and they don't always quite fit the corporate world, and so there's a wonderful spirit about them that I really like. And what I think they find is when they come to us, what they find is that we really complement what they're doing. Okay. So think about it. If you're in direct marketing, what do you have to do? You have to make presentations. Right. So what do we teach? We teach how to make presentations. Now, they're taught that in their company and taught well, but not I'm sure. Like this. That's exactly right. Yeah. Here's what I always say. It's not that your training was bad. It was probably very good. But wouldn't you like to have just some training that would be just a little bit different, that give you a little bit added perspective? I know one thing, in my communication skills, I didn't learn it all from the church. Right. You follow? I mean, I watched the Ronald Reagans of life. I watched the Johnny Carsons of life. I watched people that were phenomenal communicators that could teach me things from a different perspective. So first of all, we teach them how to speak. Well, what do? You have to build a team, don't you? Well, so what do? We teach them how to gather people around them, how to coach, how to do masterminds, how to do small roundtables. In other words, really, Kelly, everything that basically calls for success in direct marketing, we teach. And so what it is I look at this as an investment in their life. It's kind of like, okay, I can really be good,
doing what I'm doing right here in this direct marketing organization. But if I go over here and get some more training, I'm just going to come back and I'm going to get better. And I'm not only going to be able to bring it back with me, but then I'm going to be able to pass it on to the people that are under me. Right. And so I look at it as just advanced training for them, and I think that's why they keep coming in kind of in droves now, don't you? Because I just think they're looking and saying, this is truly value added for my education as a person that's in direct marketing. Cutco Cutlery? Yeah, They're involved as well. And primarily, they love to learn about leadership because, as you said, they have to lead a team. So they're taking your philosophy, they're internalizing it, they're learning it themselves, and then they're teaching it to their core team. Because as I understand, it's, you know, leaders on top of leaders and, you know, and so forth. And then, like you mentioned, the public speaking skills. Yeah. I mean, you have to be able to communicate with people. And in direct marketing, they have to recruit. Right. And they have to lead volunteers. Yeah. And it's about financial freedom. And I recruited and led volunteers as a pastor for 25 years. Yeah. So I understand leading volunteers. I understand that world. So I think they come and they hear what I have to say, and they listen to our faculty and staff, and they say, this is just the cherry on the top of what I'm already doing. Yeah, yeah. We just attracted a wonderful lady in our program, Director of Sales and Marketing for Mary Kay in Poland. Oh, isn't she wonderful? And I'm thinking, she's the director. And I'm like, she goes, you know what? You never stop learning as a leader. The day I stop learning is the day I can't lead anymore. She's over 1 million people. Yeah, yeah. Yeah. And she was so sweet. delightful. And she's over 1 million people, and she's sitting there learning as if she's never led one. Absolutely. And that's the kind of quality people we attract with the John Maxwell team. Yeah, it's kind of fun, isn't it? Absolutely. Yeah. Thank you, John. Yeah, thank you. Hey everybody, this is Derek Worry and welcome to NetworkMarketingPro.com. I'm excited because today I'm going to start a 5-part, 5-day training series on how you can change your life in 90 days. I've learned over the course of 24 years in network marketing one very important lesson, maybe the most valuable lesson I ever learned. 90 days can change your life. 90 days can turn everything around. One focused 90-day burst of energy that's well thought through, well planned, and well executed can take you from invisible to average, from average to extraordinary, from extraordinary to a legend. You could become a legend. You could become a name over the course of one 90-day period of time. I have coached and trained hundreds of people to change their life over the course of these 24 years, personally, one-on-one. And over the course of these 5 videos, over the next 5 days, I'm going to coach you on the fundamentals of what you need to do in order to be able to put together a 90-day game plan that can change your life. It happened for me twice in my career. The first was in 1992. I was struggling in network marketing. I was not achieving my goals. And I put together a 90-day game plan September of 1992. And October, November, and December, I worked like my life hung in the balance over the course of those 3 months. And over the next 12 months, I went from being nobody in network marketing to having a 1099 of $980,000 in that year, all from that 90-day burst of energy. It made me scratch my head and wonder why I didn't condense my efforts into a 90-day burst earlier than that, because up until that point I've been working reasonably hard and plodding along. What I've learned is slow and steady doesn't win the race. You need a burst of energy, and then you can maintain it. And then another burst of energy, and then you can maintain it. The burst of energy is a 90-day burst. People constantly overestimate what they can do in a week or a month. And they underestimate what they can get accomplished in 90 days if it's thought out.
It happened to me again in 2005. I had some challenges financially. I'd invested all of my money into a business a non-MLM business that did not succeed. So I found myself in a tough situation. And in June of 2005, I launched another 90-day game plan, another 90-day burst. And over the course of just the first 90 days, I made $83,000 in commissions. Over the course of the next 6 years, I made $7 million in commissions. Almost every penny of it can be pointed directly back to what I accomplished in that first 90 days. I've trained, like I told you, I've trained other people. One example is a guy by the name of Art Napolitano. Art is the top income earner in a major network marketing company today. But when I first met Art, Art didn't have any success. He didn't have any money. And he came to Chicago, drove from Boston to Chicago, met with a friend of mine and myself. And he said, tell me what I got to do. I'll do whatever's necessary. And we said, you know, the only thing between you and becoming a millionaire is putting 1,000 people in a room 90 days from now. And he said, really? You know, because if that's the ticket to be, you know, freedom, I'll do it. Tell me what I got to do. So we spent a couple hours laying out a game plan, very specifically. And he didn't have 1,000 people 90 days later, but he had about 600-700. And today, he makes approximately $5 million a year in commissions. $5 million. From nothing. And I would tell you, if you talk to him, if he pointed back to what created his future, it was that season, that little, and he's done other 90-day game plans since then. I have so many friends that have gone on to make $100,000 a year, $500,000 a year, $1 million a year, or more, all pointed back to the 90-day game plan. So what I want you to do, just to understand in this first video, is that what I'm going to share with you is real. It's possible. You can do it. And I'm going to show you how to do it, step by step. I'm going to give you all the major components. And your life can change. You don't have to crawl through network marketing. You don't have to struggle. You can change your life. You can, if you're frustrated with yourself, we can give you some direction, okay? Jó reggelt kívánok, szervusztok! Tisztelettel köszöntök mindenkit. Az én nevem Bodó Barnabás, és minden reggel beülünk ide a webterembe elindítani a napot. Hírekkel, információkkal, az aktualitásokkal, és úgy gondolom, hogy ez az aktualitás, ami az előző videóban volt, ez mindenhogy illik, illetve passzol most hozzánk. Először is az időzítés miatt. A szeminárium után mi már megcsináltuk a csoportommal a start képzésünket 50 hétfői napon. Nagyon szép létszámmal voltunk, egy nagyon lelkes kis csapat volt. Mondhatnám, majdnem telt házzal a nagyteremben. És én arra voltam kíváncsi, hogy esetleg az új munkatársak vagy jelöltek, akik most voltak először a szemináriumon, vagy akik nem jöttek el, de most jöttek be először egy startra, hogyan látják, hogyan gondolják. De egyébként magán a rendezvényen, a szemináriumon is azt néztem, hogy mit várnak az emberek egyébként. És még mindig előfordul az, hogy ilyen nagyon gyakorlati dolgokat szeretnének, hogy figyelj, mit kell mondani, hogyan kell csinálni. Tehát nagyon rajta vannak azon,
dolgot, hogy, hogy a gyakorlati tudás az egy másik terület, és nagyon, nagyon át kell adni az embereknek, meg kell velük értetni, hogy a hozzáállás az sokkal fontosabb, mint azt, hogy gyakorlatban mit kell csinálni. És a hozzáállás és a gondolkodásmód az az első lépés, ami el fogja dönteni azt, hogy ő neki lesz akár egy pici csoportja, vagy akár nagyobb. Egy jó hozzáállás, egy jó gondolkodásmód nélkül ez nagyon nehéz megvalósítani. Szerintem lehetetlen, nem lehet megcsinálni. Ezt a diát most azért raktam ki, mert tényleg egy olyan fázisában vagyunk az üzletünknek, hogy most el fog következni egy olyan egy hét, még nem tudom pontosan megmondani mikor, de összejön egy olyan egy hét, amikor egy hét alatt minden össze fog állni. Tehát gyakorlatilag egyszer csak, mint amikor így a fogaskerekek így elkezdenek forogni, és így puf, összeáll. És abban a pillanatban az egy hét lesz a döntő, hogy valaki egyszer csak rádöbbenjen arra, hogy úristen, mi történt itt, mennyire készen van ez az egész, és mennyire már csak rajtam múlik, hogy ebből én mit tudok kihozni. És van most egy szakasz, ugye, ami egy ilyen formálódó, építő jellegű dolog, de én azt mondom, hogy azok az emberek, akik tényleg nagyon komoly dolgokat akarnak elérni, azok most vannak itt jó helyen. Persze fogom mondani azt is, amikor már kész van, hogy figyelj, te már nagyon jókor jöttél, mert minden készen van, és az is igaz lesz. Az is igaz lesz, de igazából akik ezen a szakaszon belül vannak a mostanin, és ezen átmennek, és ezt értik, nekik lesz a legnagyobb üzlete. Bárki bárhogy is gondolja, ennek így kell, hogy történjen. Jó? Tehát azért is beszélek erről, hogy nézd meg a saját gondolkodásodat, nézd meg a saját hozzáállásodat. És itt volt egy mondata az Eric Wardnak ebben a 90 napos akciótervben, ez egy kampány, mindig erről beszél, és igazából, ha én végig gondolom az én saját munkásságomat a networkbe, én is mindig így dolgoztam. És tudjátok, hogy van ez, amikor a szponzor mond valamit, hogy figyelj, csináljunk egy akciótervet és végrehajtjuk, nem biztos, hogy azonnal tudatosul benned, hogy ez erről van szó, hogy te most egy akcióterv része vagy, de én is mindig így értem el eredményeket. Tehát egy intenzív, több hónapos, 2, 3, 4 hónapos intenzív kampánnyal, és mindig ez hozza meg az eredményt. És az a mondata, amit elkezdtem, csak körbe beszéltem, az a mondata Eric Wardnak, hogy amikor ő elkezdte ezt az üzletet, akkor úgy dolgozott, mintha az élete múlt volna rajta. Ez egy nagyon, nagyon kisarkított mondat, de igaz. Nem láttam még olyan network hálózatépítőt, aki ne így dolgozott volna az eredményei előtt. Tehát én még olyat nem láttam, hogy valaki úgy hetente egyszer, kétszer, háromszor úgy belenézeget, csinálgatja, úgy rendszeresen ott van mindenhol, de nem csinált volna egy olyan kampányt, amikor reggeltől estig, napokig, hetekig egy nagyon komoly kampány csinál saját magának. Tehát ilyet nem láttam még olyan házépítőt, aki nagyon komoly sikerek vannak mögötte, aki ne így csinálta volna. Ennek biztos, hogy megvan egy komoly pszichológiája, hogy ez miért működik így, ebbe én most nem akarok belemenni, de egy biztos, hogy a tapasztalatból, meg amit láttam, hogy így működik, és amit hallok az összes többi sikeres házatépítő, mindenkinek vannak ilyen kampányai. És ezek a rendszerek, amiket például a mi rendszerünk, amit összeraktunk, ez pont arra való, hogy valamelyik ilyen rendezvényen neked bekattanjon, te eldöntsd, hogy figyelj, én most teljes lendülettel, full gáz, most fogom csinálni, nem tudom meddig. Ehhez kell egy nagyon erős döntés. És ilyenkor van az, amikor tényleg kiveszel mindent az életedből. Átcsoportosítod az idődet. Mi ami fontos neked? Tehát, hogyha az a fontos neked, hogy tényleg megcsináld ezt az üzleti modellt, legyen egy biztos anyagi hátterű bevételed ebből az üzletből, és ez a legfontosabb, akkor biztos, hogy félre fogsz tenni olyan programokat, amit lehet, hogy megszoktál, imádod, szereted, de nem gondolom,
hogy nem kell áldozatot hozni azért. Figyeljetek, anyagi függetlenségről beszélünk, nagyon-nagyon komoly csapatokról beszélünk, országnyitásokról, európai nyitásról, százezres tömegről a te üzletedben. Én nem gondolom, hogy egy kicsit is el lehet azon gondolkodni, hogy ezt félállásban meg lehet csinálni. Tehát egy ilyen fél tempóval, ott is vagyok, nem is vagyok ott, és a starton is erről beszéltem. Voltak gyakorlati dolgok és téma, természetesen, tehát a startképzésen ugye úgy van, hogy a céllista meghíváson ez fel van dolgozva. De amiről én beszéltem ott is, az az, hogy látom a munkatársaimat, látom az embereket, hogy jönnek, itt vannak a rendezvényeken, itt van a szemináriumon, eljött a tréningre, ott van szerdán a nyilvános tájékoztatón, de figyelj, azt is látom, hogy csak a teste van ott, jó? Ő még nem ment be teljesen az üzletbe. Nagyon nem mindegy, hogy te csak a testeddel vagy ott mindenhol, mert hát ezt mondta a szponzor, meg mégis akarom is valamennyire, ott vagyok, jövök, mutatom magam, de igazából azonnal meglátszik rajtad, hogy te nem csak úgy vagy ott, mint egy darab test, hanem te mozogsz, te lendületbe vagy, te tervezel, te embereket hozol, te napi szinten dolgozol, az egy megint más kategória. Tehát azzal, hogy te eljössz, jelen vagy, az nagyon jó, mert egyszer bekattansz és megcsinálod, de ne várd az eredményt úgy, ahogy te várnád egyébként. És ez egy nagyon-nagyon lényeges kérdés, hogy mik azok a dolgok, gondolatok, amik meggátolnak abban, hogy elhidd és nekiállj teljes gőzzel. És hát itt jön be az, hogy most a miértje ennek az egésznek. Jó, tehát most hogyan, tényleg azért jön mindenki egy rendezvény, hogy hogyan kell csinálni, de a miértje. Tisztában kell lenni mindenkinek azzal, hogy ez egy olyan üzlet, hogy embereket szólítunk meg, kérdezünk meg arról, hogy mivel nekünk van egy nagyon jó üzletünk, akar ehhez csatlakozni. Senki ne gondolja azt, hogy mindenki akar. A legegyszerűbb dolgokról 3 embernek 3-féle gondolata van. És ne gondolja azt senki, hogy mutatunk neki egy jó üzletet, azonnal rá fog ugrani, és ezt fogja csinálni. Tehát ez azt akartam mondani, hogy nagyon sok elutasítás lesz. És miért azért fontosabb a hogyannál, mert az első 3 elutasítás után kifordul az üzletben, nem bírja. Nem bírja lelkileg feldolgozni, hogy ő neki nemet mondtak. A saját személyére veszi, mint hogyha őt utasították volna el, pedig csak egy üzleti ajánlatot utasítottak el. Ha valaki ezt tisztába teszi, hogy figyelj, biztosan régóta ismeritek egymást, jó? Tehát egy szituációt, felhívod a régi barátodat, elmondod neki, hogy van egy új üzlet, ami neked nagyon tetszik, és te biztosan, hogy fogod ezt csinálni, te ezt eldöntötted, viszont nem akarod, hogy ebből kimaradjon, beszéljünk meg egy időpontot, persze, oké. Már lehet, hogy a telefonon nem akar még találkozni sem, mert már sejtő, hogy mivel foglalkozol, ami network vagy ilyesmi, de amikor találkozol vele, és elmondod az üzletet, és neki ez nem ment át teljesen, tehát van egy életszakaszban, ahol éppen most nem kell neki egy új üzlet, akkor te hogyan veszed ezt a nemet, amikor üzletet mondod? Saját magadat tartott felelősnek, engem utasított el, vagy pedig az üzleti ajánlatodra mondott nemet. És ezt nagyon kevesen választják szét, hogy nem téged utasított el, hanem az üzleti ajánlatot. A kapcsolat maradjon meg, tarts továbbra vele ezt a kapcsolatot. És ha te ezt így kezeled, akkor nem fog úgy fájni az elutasítás. De minden ilyen típusú üzletben ez benne van. Tehát megkezdett 10 embert ugyan a dolgon, nem lesz 10 ugyanaz a vélemény. Üzletnél is. Te megkezdett 10 embert, hogy akar-e lelkesen veled dolgozni, nem fog mind a 10 lelkesen veled dolgozni. És ennek az elutasítását, hogy feldolgozd, és ehhez viszont egy nagyon komoly miértre van szükség. Tehát, hogyha neked sokkal erősebb az, amit te ezt meg akarod csinálni, mint az a félelem, hogy téged elutasítanak, akkor megcsinálod, teljesen egyértelmű. De ha te minden apróságtól félsz, te annyira érzékeny vagy, akkor ez nem neked való. Meg tudod csinálni te is, de föl kell keményedned hozzá. Tehát azért jó, hogy ott vagy mindenhol, azért jó, hogy részt veszel ezeken a rendezvényeken, mert látsz olyan példákat, akik olyanok voltak, mint te. Ne gondold azt, hogy mindenki teljes felvértezve, kőkeményen jött ebbe a network üzletbe. Az emberek, amikor egy komoly teljesítményt érnek el, annak nagyon komoly ára van.
Én láttam embereket ebbe az üzletbe sírni, zokogni, elbújni egy hétre, de ez a velejárója. Amikor ezen átment, akkor egy olyan felszabadult emberrel találkozom, amit mindig is akartunk. Úgyhogy egyáltalán nem probléma, hogyha vannak benne olyan dolgok, amit téged feszít, mert ez egy fejlődés, amin neked is át kell menni. És teljesen mindegy, hogy most shopping centerről beszélünk, vagy bármilyen más teljesítményről. Ne gondoljátok azt, hogy egy komoly sportolónak nem fáj az a teljesítmény, amit ő elért. De utána ez pozitívvá válik az élmény. Az a korosztály, aki még volt régen katona, ugye akkor, mikor a katonasságnak mostuk a folyosót, meg reggel 6-kor sorba álltunk a WC-nél, mert nem volt annyi WC, mint annyi katona, és nagyon sok ember be se jutott a WC-be, és úgy kellett lemenni reggeli tornára. Ne gondoljátok, hogy az nem fájt az dolog, de 5-10-20 év múlva megszépültek ezek az élmények, és figyelj, egy más jellem jött ki a katonságból, egy erősebb, egy keményebb, és ugyanerről van szó itt is. Tehát bejössz ebbe az üzletbe, most vagy egy állapotban, amiben vagy, akik már most föl vannak keményedve, az gyorsabban adnak, teljesen egyértelmű. De senkit nem hagyunk hátra. Pont ez a lényeg ezeknek a reggeli tájékoztatóknak, az estinek, a rendezvényeknek, mindenféle olyan tréningnek, ahol invitálunk, hogy gyere és vegyél részt, hogy igenis legyél abban az állapotban, hogy te meg tudsz csinálni ezt az üzletet. Te a saját üzletedet fogod felépíteni. Mi csak példákat tudunk neked mondani, hogy mik azok, amik várnak rád, és ne gondold azt fogjuk mondani, figyelj, be fogsz itt regisztrálni, szóval 10 embernek lesz 10 direkted, mind a 10 megcsinálja a karrierszínet. Ezt nem fogjuk neked soha elmondani, ilyen nem fog megtörténni, ez nem létezik. Azok lesznek, és azok a történetek és sztorikat fogod hallani, amiket eddig is hallottál. Hogy figyelj, én így kezdtem, nekem ennyi ember mondott nemet, a legjobb barátommal ez történt, megcsináltam egy üzletet, nem úgy viselkedtem az emberekkel, nem jól kommunikáltam, főnökösködtem, szétesett a csoportom, újraépítettem a csoportot. Ezeket fogod hallani, és ettől szép ez a dolog. Ez a fejlődés, ez a változás, ez egy sikersztori. És te most benne vagy egy ilyen sikersztoriban, ez kétségtelen. Annyira jól kezd összeállni a rendszerünk, a cég, a technológia, az emberek, akik együtt dolgozunk. Annyi minden átmentünk az elmúlt 4 évben, hogy akik itt vannak velünk, és itt is maradtak velünk emberek, azok már annyira jól összekovácsolódtak, hogy meg is érdemlik azt, hogy nagyon komoly vezetővé váljanak, és megérdemlik azt, hogy egy európai szintű, egy világszintű üzletük legyen. És hogyha ilyen emberekhez tartozol, az is nagyon jó érzés. Vagy ha ilyen ember válsz, az meg egy még nagyobb dolog. Jó? Úgyhogy hát itt a tavasz, mindenkinek jobb a kedve. Most már csak tényleg az kell, hogy egy ilyen szeminárium után, ha még csak kipihented magad, akkor nagyon kapd össze minden erődet, és döntsd el ezt, amit érted. Ha pedig lendületben maradtál szeminárium után, mint ahogy a legtöbbünknek kellene, akkor meg egy nagyon sikeres munkát kívánok. Csak egy jó terv kell hozzá, és végrehajtani a napi teendőket. Jó? Na, köszönöm szépen ma reggel a figyelmet, mindannyiótoknak nagyon sok sikert kívánok az elmúlt napokra, a következő hetekre, úgyhogy szervusztok, viszontlátásra! Everybody, this is Derek Warrior, and welcome to NetworkMarketingPro.com. Éltem gyermekfejjel, s mindig abban hittem, hogy eljön majd a nagy nap, és én ott leszek az olimpián.
szép.